Gyakran kérdezik tőlem az ügyfeleim, hogy milyen kollagént javaslok. Hát én erre mit szoktam mondani? Először is teszted le, mitől van gyulladásod, hogy ne bontódjon le gyorsabban a kollagén, mint kellene, mert a gyulladásaid révén hamarabb lazulnak a kötőszövetek, bontódik le a kollagén, gyengülnek az izületek és a csontok. 2. Ha ez megvan, akkor csökkentsd le a gyulladásokat a szervezetedben kompletten. Ehhez mind sejtszinten nagyon fontos a gyulladáscsökkentést, amire ezt a gyulladáscsökkentő olajat szeretem javasolni, mert mérhetően hatékony. Rendezd a bélflórádat, mert sokszor ez is a gyulladásoknak egy központi tere. Azok mellett, ami nagyon fontos a harmadik pontban, hogy a fehérje emésztési képességedet tedd rendbe, az emésztésedet, a felszívódásodat, mert hogyha ez tönkrement, már pedig a legtöbb ügyfelemnél észreveszem, hogy ezekkel már bajok vannak, akkor hiába viszed be a kollagént, a húst, a megfelelő fehérjepótlásokat, akkor fehérje hiányt fog szenvedni, illetve kollagén hiányt is, hiszen ugye kollagént tudunk előállítani aminosavakból, viszont ha ezeket nem tudjuk lebontani teljesen aminosavakra, azokat az ételeket, amiket megeszünk, akkor ez nem fog tudni hasznosulni, felszívódni a szervezetünkbe. Szóval nagyon fontos az emésztésnek a rendbetétele, a díszbízisunk megszüntetése, ami gyulladásokat okoz, és többek között a felszívódásunk gátlását is, illetve a gyomornak az erősítése, ahol elkezdődik egyáltalán a fehérje emésztés. És a következő pontban pedig az, hogy vidd be azokat a tápanyagokat, amik kellenek a kollagénnek a termeléséhez, a saját kollagén termelésed fokozódásához, mert ezt elő tudod segíteni. És bár 21 éves kortól ez fokozatosan csökken, évente 1%-kal, ezért már 55 éves korodra akár az 1/3 is hiányozhat a saját kollagénednek, ami jelentős és nagyon meghatározó, és ezért is van az, hogy adott esetben egyre gyorsabban észreveszed, hogy öregszel, és ez fáj, amaz fáj. Viszont ha ezt nem fokozod a saját kollagén termelésedet és gyógyulás van a szervezetedben, ez gyorsabbá is fog válni. Illetve szerintem ebben egyetértetünk, hogyha nem csökkentem le a gyulladásokat, keresem meg az okokat, ami még jobban lebontja, vagy a saját kollagén termelésemet negatívan befolyásolja, ha ezeket nem szüntetem meg, és csak kívülről viszem be a kollagént, akkor ez kb. A kötét húzása fog ilyen szinten hasonlítani, és nem fog tudni nálad olyan hatásokat elérni, mint amit szeretnél. Na és csak az utolsó pontban, pótoljuk a kollagént kívülről. Erre szeretem a természetes forrásként ideig alkalmazni a hosszanfő terápiás csontlevest is. Természetesen ez időigényes, energiaigényes, illetve fontos, hogy milyen alapanyagból készíted, fontos, hogy mennyi ideig, hogyan készíted, de nagyon is szeretem javasolni az ügyfeleimnek, hiszen ezért is raktam fel többször már óra receptet. Viszont természetesen úgy kicsit nehezebb a napi szintű kollagénnek a bevitele. Az egy másik dolog, hogy nyilván vannak olyanok, akik mondjuk eleve nem esznek húst és nem ennének meg ilyen dolgokat. Számukra milyen megoldások léteznek. Én rengeteg kollagénport kipróbáltam már, és nem bírtam őket meginni az ízük miatt, édesítőszeres, ízfokozós, az mellett, hogy adott esetben így nagyon nehéz volt jó minőséget találni, hiszen nagyon nem mindegy, hogy egy kollagén termék az miből készül, milyen állatok maradványaiból készül, mert hiszen akár még inkább fokozhatom vele a gyulladásokat, ha ez nem megfelelő forrásból történik. Az mellett, hogy mint minden termékben, vitaminban is vannak jobban és nehezebben felszívódó verziók ilyen szempontból, és én már régóta kerestem a megfelelő kiegészítőt, amit meg is bírok írni. Most ez a termék másfélszer gyorsabban tud felszívódni, mindent is tartalmaz, amit eddig javasoltam, szóval mint a bélrendszert fogja támogatni, mint a tápanyag bevitelben segít, ami kell a termeléshez, mint alapvetően a gyulladáscsökkentéshez, és hialuronsavat is tartalmaz, nem csak kollagént tengeri forrásból, ami a legbiztonságosabb és a legkörnyezetgazdaságosabb is. Azon kívül a bélrendszert is meg fogja támogatni, és a bélrendszeri regenerációkat az ügyfeleimnél, úgyhogy ha esetleg érdekel ez bővebben, akkor a biomban lévő linken tölts ki az űrlapot, és jelentkezz táplálékkiegészítő javaslatra, és akkor tudok neked komplexen táplálékkiegészítőket is javasolni, az mellett, hogyha természetesen szeretnél, akkor komplett étrendi javaslatokra jelentkezz hozzám a mentorprogramomra, ami legalább 3-4 hónapos. Úgyhogy érdemes neked is pótolni a kollagént.